Itt a fátok! Kurva boldog karácsonyt, és mostanától kus legyen! Nézzétek, milyen szép a csillag a fa tetején. Azt követjük hazáig, mint a 3 nap keleti bölcs. Szóval mit hozol? Aranyat. Aranyat? Megbeszéltük, hogy csak $5 értékben adunk. Ja, én csak egy kis szarmirhát vettem neki. Ja, én meg tömjént. Miért vagy ilyen szakadás? Jól van, nyugi. Majd mindent szépen egybe rakunk, és ráírjuk a nevünket. Jó, én benne vagyok. De igen, vagy egybe adjuk az egészet, vagy mész a picsába. Megfigyelés alatt tartani a föld összes gyermekét lehetetlen. Ha csak... Rejtett kamerák? Ó, nagyon elmés. Lesett, hát ha rosszul viselkedek. Akkor lesz egy kalács! Tudtam, hogy ébren vagy. Ezen pillanattól nekem hódol. Ne! Átkozott! Azonnal leszel! Áó! Nagyon jó, Melvin. Szép munka, Manó. Kiváló, Stewie. Csak álom volt. De miért is tartok tőle? Ha olyan mindenható volna, akkor lenne bátorsága megmutatni magát! Ugye? Ez megint csak egy átverés. Nincs itt senki. Na jó, hol van, hol a poloskám? Mutasd magad, kommancs! Jói, tessék aludni! Ne szólj ebbe bele, Lois! Nem örülnék, ha oda kéne mennem. Annak se, ha nekem oda. Papírtörlő. Nincs. Papír? Törlő! A tunkia még jó volt. Fogd be a retkes pofád! Ti azt hiszitek, a karácsony csak úgy van, hogy ez a rengeteg jóság mind az égből hullik? Hát kurvára nem! Az én boldogságos sejhajamból jön! Úgyhogy megsüthetitek a pulykát, becsomagolhatjátok az ajándékot, és ha minden megvan, akkor elhúzhattok a buszpicsába egy csengős szánon! Rohadt karácsony! Megvan a papírtörlő. Boldog karácsony! Oh! Ezt most miért kellett? Te is kérsz egy sallert? Ha-ha! Oh, ennek meg mi baja van? Hóember, inkább hagy! Majd, ha hülye leszek, elnézést ártottam én magának? Igen, ő csak boldog karácsonyt kíván. Kívánt! Kívánni könnyű, de vajon az emberek át is érzik, vagy tesznek érte valamit? Nem. Mindnyájan csak elvárják, hogy más tegye helyettük, például a Jézuska, vagy Anyoci. Jaj, ne! Ne! Vedd le! Vedd le! Öld meg a csillagot! Úristen, ott mászik! Szia, Lois! Tényleg hangyáknak látszunk onnan? Dögölj meg! Peter, jó volt tegnap bandázni, és ne aggódj, leszedjük Loist. Tüzelésre kész! Mit csinál? Nem lőhetik le anyut? Fig a vérkölyök, csak egy kis nyugtató. Tűz! Boldog karácsonyt, haver! Ez vajon mi lehet? Ó. Ez a karácsony király! Stewie most nyitja az ajándékait. Anya? Semmi vész meg, csak kapott némi karácsonyi hangulatot egy elefántadag nyugtatóval fűszerezve. Szívem, van itt egy kis tudod... Na mindegy, majd én. Mi ez? Hugo Hamib, Miklós, te aljas kétszínű disznó! Hát ezért voltam én jó. Még ez is a tiéd, öcsi. Plutónium! Hát tényleg létezik. Igazán tényleg él. Mindnyájunk nevében. Szép karácsonyt kívánok! Álmodjanak sok-sok szépen. Akár fiúk, akár lányok. Kívánjuk, hogy az ünnep telve legyen minden széppel s jóval. Úgyhogy boldog karácsonyt és...